Kimutatható különbség van a férfiak és a nők bére között. Hogyha az Európai Uniót nézzük, akkor ez közel 13%, Magyarországon meg sajnos több mint 17% ez a bérszakadék, úgyhogy ezzel teendőnk van. Nagyon látszik az, hogy minél fiatalabb egy generáció, annál jobban üdvözli, annál jobban örül annak, hogy akár 100%-os bértranszparencia is legyen. A pénz beszél, avagy mi foglalkoztatja a pénzügyi vezetőket. Ez itt a PVC Magyarország podcastje CFO-knak és gazdasági szakembereknek. Üdvözlünk mindenkit! Ez a PVC Magyarország pénzbeszél sorozata. Andor Ágnes vagyok, mai beszélgető társam Gönczy Gyöngyi, aki a PVC Magyarországon belül a HR és szervezetfejlesztési tanácsadás szakértője. Szia Gyöngyi! Szia! Sokat lehet mostanában hallani a bérezési átláthatóságról, transzparenciáról. Úgyhogy ennek a beszélgetésnek a keretében azt járjuk körül, hogy minek köszönhető, hogy ez a téma ilyen egyre növekvő népszerűségnek örvend. Nagyon sokszor, amikor a kollégákkal beszélgetünk egy téma kapcsán, akkor mindig sikerül beazonosítanunk, hogy van egy uniós irányelv a téma mögött, és hogyha jól tudom, ez ennél a témánál is így van. Van egy Pay Transparency elnevezésű irányelv, amit tavaly 23. júniusban fogadtak el, de javíts ki, hogyha rosszul tudom. És most egy felkészülési időszakban vagyunk. És arról fogunk beszélgetni röviden, hogy milyen gyakorlati hatásai vannak ennek az irányelvnek a szervezetekre, és egyáltalán miért érdemes már most elkezdeni a felkészülést és foglalkozást ezzel a témával. Úgyhogy kezdjük is rögtön az alapoktól, mert lehet, hogy nem mindenki ezzel a témával kell is fekszik. Mire vonatkozik pontosan ez az irányelv, mire kell számítani? Igen, kezdjük az alapokról, és hogyha az időzítést nézzük, akkor nagyon jól mondtad, egyre népszerűbb ez a téma, a fizetési átláthatóság, és pontosan azért, mert 23. júniusában lépett hatályba ez a Pay Transparency irányelv, és az Európai Uniós tagállamoknak 2026 év közepéig implementálni kell az elvárásokat a jogszabályi környezetben. De nem csak emiatt időszerű, hanem azért is, mert a 2026-os évről már riportálnunk kell. Tehát a vállalatoknak bérriportot kell készíteniük arról, hogy milyen a jelenlegi bérszakadék a férfiak és a nők között. És hogyha belegondolunk abba, hogy ez az irányelv, ez a bérezési rendszert és a bérstruktúrát érinti, amit ugye tudjuk, hogy nagyon lassan és nagyon körültekintően tudunk csak változtatni, akkor így, ha visszaszámolunk, akkor rájövünk, hogy 2025-ben ez már egy aktuális téma, amivel foglalkoznunk kell. Úgyhogy ezért hallunk erről egyre többet. És szerintem még az is nagyon fontos, hogy megértsük, hogy miért jött létre egyáltalán ez a direktíva, mi hívta életre. Ennek az a háttere, hogy az Európai Unióban nagyon sok rendelkezés, jogszabály van jelenleg is érvényben arról, hogy biztosítani kell a nemek közötti egyenlőséget. Elvi szinten ez nagyon-nagyon támogatott, viszont kiderült, hogy a gyakorlatban sajnos nem valósul meg. Kimutatható különbség van a férfiak és a nők bére között. Hogyha az Európai Uniót nézzük, akkor ez közel 13%, Magyarországon meg sajnos több mint 17% ez a bérszakadék, úgyhogy ezzel teendőnk van. És ezt ismerte fel az Európai Unió, és azért forradalmi a Pay Transparency irányelv, mert pont ezt a hézagot próbálja meg áthidalni, tehát hogy az elvből a gyakorlatban is megvalósuljon az egyenlőség a nemek között. És ez az első olyan jogszabályi rendszer, ami konkrétan olyan gyakorlati változásokat kér a vállalatoknak a mindennapi működésében, ami arra ösztönzi őket, hogy kialakítsanak egy igazságos, egyenlőséget biztosító és átlátható bérezési struktúrát és bérezési politikát. Úgyhogy ebben nagyon új a Pay Transparency, hogy gyakorlatban szeretné ezt megvalósítani. Tehát akkor, hogyha jól értem, az irányelv megszületett, a hazai implementáció még folyamatban van, de akkor ezek szerint már lehet látni azokat az irányokat, elvárásokat, amikkel majd a hazai szervezeteknek számolniuk kell. Milyen kihívások azok, amik már most beazonosíthatók, hogy érdemes már most felkészülni, mert nem biztos, hogy egyszerű lesz elállítani mondjuk ezeket a riportokat, vagy megfelelni ezeknek az uniós elvárásoknak? Abban is új az irányelv, ezt is nagyon jól mondtad, hogy nagyon sok olyan részlet van benne, olyan gyakorlati előírás, ami alapján már el tudunk kezdeni készülni, még azelőtt, hogy a magyar jogszabályi környezet létrejönne. Nagyon nagy kihívást fog az jelenteni, hogy ennek az egész témának, a fizetési átláthatóságnak az alapja, az a munkakör architektúra.
pozíció architektúra, ami azt jelenti, hogy objektív, igazságos szempontok mentén értékelem az adott vállalatnál a munkaköröket, és ezeket egy hierarchiába rendezem. Tehát meghatározom azt, hogy diszkriminációmentesen, tehát például, hogy a felelősségi körnek a függvényében, annak a függvényében, hogy mennyire stratégiai vagy operatív az az adott pozíció, egymás fölé helyezem a munkaköröket, és ehhez bérsávokat rendelek, annak érdekében, hogy azok a kollégák, akik olyan munkakörbe dolgoznak, ami a vállalat számára nagyobb értéket teremt, ők nagyobb bérezésre, magasabb bérezésre legyenek jogosultak. Viszont felépíteni ezt az egészet, azért ez nem egy kis kihívás, vagy mondhatnám úgy, hogy ez egy szép szakmai kihívás, a munkakör értékelést is, és a bérezési struktúrát is kialakítani. Azoknál a cégeknél, ahol ez nincs jelenleg meg, ott ez az első számú nagy kihívás. A következő az ennek a bérriportnak, ennek a bérjelentésnek az előállítása. Ez is meg van határozva a direktívában, hogy pontosan milyen szempontok mentén kell ezt elkészíteni, és ez nem csak az alapbérre vonatkozik, hanem az összes kompenzációs elemre, ami ugye feltételezi azt, hogy egy nagyon jó adattisztaságra van szükség, és nagyon jó struktúrába kell tudnunk rendezni az adatokat. Úgyhogy ez akár elemzési szempontból, akár technológiai szempontból is kihívást jelenthet. A következő, mert még itt nincsen vége a teendőknek, az is egy kihívás, a nehézséget jelenthet, hogy nem csak fel kell építenem ezt a bérezési rendszert, tehát nem csak meg kell, hogy határozzam az objektív, igazságos szempontokat, amik mentén ugye én értékelem egyrésztről a munkaköröket, másrésztről pedig a munkavállalókat is akár ugye egymáshoz képest tudom értékelni, hanem ezt transzparensé is kell tenni. Tehát az irányelv nem mondja azt, hogy a béreket kell közzétenni a munkavállalók felé, arról kell őket tájékoztatni, hogy a vezetőség és a vállalat milyen szempontok mentén dönt az éves béremelés mértékéről, illetve az előléptetésekről. Tehát ezt viszont tudniuk kell a munkavállalóknak. A következő, ami szintén kapcsolódik a kihívásokhoz, és inkább így a kommunikációs kihívásokhoz, ami szerintünk a legjobban meg fogja bolygatni a munkaerőpiacot, az az, hogy meg fog szűnni a bértitok. Ugye ez az Európai Unióban is így van, de Magyarországon meg főleg, hogy mi elvárjuk azért munkáltatóként jelenleg, hogy a munkavállalók diszkréten kezeljék a béreket, ne beszéljenek róla, van, ahol munkaköri vagy munkaszerződésben is le van ez fektetve, hogy nem lehet megosztani a béradatokat. A direktíva kimondja azt, hogy ahhoz, hogy az egyenlőség létrejöjjön, nem elegendő, hogyha fel van építve egy rendszer, annak átláthatónak és transzparensnek is kell lennie. Úgyhogy, ha valaki innentől kezdve el akarja mondani, hogy ő mennyit keres, akkor ezt megteheti. Úgyhogy ez biztos, hogy rengeteg kihívást fog jelenteni kommunikációs szempontból és a munkaerőpiacon is. Pénzügyi szempontból pedig egy következő kihívást jelenthet, hogyha kijön ebből a bérriportból az, hogy 5%-nál nagyobb a bérkülönbség a férfiak és a nők között, és ezt mi nem tudjuk megmagyarázni objektív szempontok mentén. Tehát nem azért van ez a bérkülönbség egy adott férfi és női munkavállaló között, mert az egyik magasabb felelősségű munkakört tölt be, mint a hölgy mondjuk, aki alacsonyabbat, akkor ezt be kell zárnunk, ezt a bérszakadékot, és ez ugye költséget tud generálni az adott vállalatnál. Úgyhogy az is egy kihívás lesz, hogy lássuk ezt a költségnövekedést, és tervezzük meg azt, hogy hogyan fogjuk ezt fokozatosan és tudatosan bezárni. Úgyhogy ez mind HR oldalról, mind pedig pénzügyi oldalról ez kihívás elé fogja állítani a vállalatokat. Köszönöm szépen, és azt gondolom, hogy aki eddig erről az irányelvről még nem hallott, egy pillanatra most biztos, hogy megállt a gondolkodásban, amikor említetted például, hogy a bértitok, mint olyan, az hivatalosan is meg fog szűnni. Vajon ez milyen hatást fog gyakorolni a munkaerőpiacra, vagy a szervezetekre? Mert tényleg, hogy említetted, ez egy létező magyar valóság, és ebben vagyunk szocializálódva, és ez, hogyha jól értem, ez egy minőségi változást tesz innentől kezdve. Ez tényleg, mi tényleg hiszünk abba, hogy nem túlzás, hogy azt mondjuk, hogy ez egy forradalmi változás lesz, meg egyfajta paradigmaváltás is lesz, hogy állunk a BR információkhoz. Abban teljesen biztosak vagyunk, hogy a vállalatoknak a munkáltatói márkájára, a reputációjára biztosan hatással lesz az. Egyrésztről, hogy
mennyire igazságos és mennyire transzparens a bérezési rendszere, és az is, hogy erről hogy kommunikál. Tehát munkáltatói márka szempontjából ez versenyelőnyt fog tudni jelenteni, akár a tehetségeknek a bevonzásába, akár a megtartásába, illetve a munkavállalói elköteleződést is tudja majd növelni hosszú távon. Tehát ilyen szempontból ennek biztos, hogy van egy ilyen kölcsönös hatása. Arra nagyon kíváncsiak voltunk, nem látunk a jövőbe, de nagyon kíváncsiak voltunk, hogy az emberek hogy állnak ehhez a kérdéshez, és csináltunk most idén szeptemberben egy ilyen online kérdőíves kutatást, ahol megkérdeztük arról az embereket, hogy ők hogy vélekednének arról, hogyha megszűnne a bértitok. Mi arról is megkérdeztük őket, hogy a 100%-os bértranszparenciához mit szólnának. Ezt nem írja elő az irányelv, ez tény, de azért mi kíváncsiak voltunk, hogy mi van, hogyha van olyan cég, aki meglépi ezt, és ugye vállalaton belül elérhetővé teszi a béradatokat. És nagyon érdekes volt, hogy erőteljes ilyen generációs trendeket véltünk felfedezni a válaszadók hozzáállásában. Nagyon látszik az, hogy minél fiatalabb egy generáció, annál jobban üdvözli, annál jobban örül annak, hogy akár 100%-os bértranszparencia is legyen. Beszéltünk erről sokat, de nem meglepő, hogy az Z-generáció volt, akik 68%-ban azt mondták, hogy ők nagyon örülnének ennek, de ugye ők a social médiához szoktak, ők a személyes dolgaikat is nagyon szívesen közzéteszik. Nekik a bérinfo az nem annyira jelent diszkrét információt, viszont arra is érdemes figyelni, hogy az idősebb generációk pedig szeretnék megőrizni a jelenlegi diszkréciót. Úgyhogy amikor hozzányúlunk majd ehhez kommunikációs szempontból, akkor érdemes az állománynak az összetételét megvizsgálni generációs szempontból, és tekintettel lenni arra, hogy ennek nem mindenki fog egyformán örülni, lesz, aki nagyon örül, lesz, aki kevésbé. És ennek van egy másik hatása is, vagy lehet egy másik hatása is, ugyanis a direktíva az nem csak a már foglalkoztatott munkavállalókkal foglalkozik, hanem az álláskeresés, a toborzás kiválasztás folyamatát is érinti. Kötelező lesz már a pályázókat is tájékoztatni a nyitott pozíciókkal kapcsolatos várható bérezésről. És ugye ez azt jelenti, hogy az álláshirdetésekben is akár, vagy az interjú folyamat során is meg fognak jelenni bérinformációk. Ennek is a fiatalabb generációk örülnek a legjobban, viszont a hozzáállásukban látszik, a válaszadásukban látszott, hogy őket ösztönzi leginkább munkahelyváltásra az, hogyha egy magasabb bért mondjuk meglátnának a munkaerőpiacon, ők hajlamosabbak csak ezért váltani, nekik ez egy fontosabb tényező. Az idősebb generációkat is érdekli természetesen, mert tájékozódási pontnak jó, de számukra az egyéb faktorok hangsúlyosabbak. Úgyhogy biztosan nagy hatással lesz ez a munkaerőpiacra, hogy a béradatok hol lesznek láthatóak, milyen mértékben, és a generációk hogy fognak elkezdeni mozogni ennek a hatására. Ez nagyon izgalmasan hangzik, meg tényleg, ahogy mesélted, én is végig gondoltam akár az interjúkat, hogy ez egy tipikus sarokpont szokott lenni, hogy kimond először árat, mint gyakorlatilag egy ingatlan vásárlásnál, de akkor ez innentől kezdve már nem egy taktikai játék lesz, hanem egy transzparens működés mind a két fél részéről ilyen módon. Ehhez nagyon hozzá tudok kapcsolódni, mert nagyon rátapintottál egy másik fontos apróságra, vagy lényegre, de nagyon nagy hatása lesz. Az interjúkon innentől kezdve nem lehet megkérdezni majd azt az állásra pályázóktól, hogy jelenleg mennyit keresnek. Ugye ez is most egy ilyen bevett gyakorlat, ilyen kiindulási pontként vannak olyan cégek, akik ezt használják, hogy megpróbálják megtudni, hogy nagyjából honnan indul ugye a tárgyalás, ezt megtiltja a direktíva. És ugye még egyéb olyan dolgokat is eszközöl, amik akár az álláshirdetésnek a megfogalmazása, akár az interjúnak a lebonyolítása során biztosítja az egyenlőséget a nemek között. Úgyhogy sok apró, de fontos változás várható, igen. És egy picit végig gondolva a többi érintett csoportot is, nem csak a kifejezetten munkaadott munkavállalókat, ugye ezzel a átláthatósággal vagy jelentéstétellel azért lesz bizonyos támogató osztályoknak is feladata. Tehát például, hogyha a HR-osztályra gondolunk, pénzügyi osztályra gondolunk, az ő életükre ez milyen módon fog vajon hatást gyakorolni? Nyilván ezek jövőbeni várakozások, de azért talán már ebben is gondolkodtatok.
Igen, és nagyon fontos szerintem az, hogy nyilván jelenleg is van egy együttműködés a pénzügyi terület, vagy a controlling terület, vagy a számvitelkönyvelés és a bérszámfejtés között, tehát ezek kicsit ugye ilyen határterületek, a pénzügyi és a HR szakterületeket nézzük. Úgy gondoljuk, hogy a direktívának való megfelelés az egy sokkal szorosabb együttműködést fog igényelni a pénzügyi terület és a HR terület között. Ezeket a bérriportokat, amiket ugye be kell majd nyújtani az Európai Uniónak, ezeknek nagyon fontos, hogy valid adatokat tartalmazzanak, ezért a bérszámfejtési adatokra, vagy a HR analitikára, bérszámfejtési analitikára kell, hogy épüljenek, és össze kell, hogy érjenek akár a beszámolókkal, a pénzügyi jelentésekkel. Tehát nem lehet az, hogy a Pay Transparency direktíva kapcsán benyújtunk adatokat, és utána az ugye más van a főkönyvben, vagy más van az egyéb pénzügyi beszámolókban. Úgyhogy nagyon fontos lesz jól felépíteni, összekapcsolni ezeket a rendszereket, hogy a bérszámfejtés, a könyvelés, a HR controlling, ez egy ilyen nagyon jó együttes erővel tudja ezt a megfelelést biztosítani, és azt már említettük korábban, hogy ez amúgy nagyon sok adminisztratív, meg akár manuális munkát jelenthet, hogyha nem vagyunk erre technológiailag felkészülve. Úgyhogy azokkal az ügyfelekkel, akikkel beszélgetünk erről a témáról, nagyon hamar eljutunk odáig, hogy használjunk automatizált, digitalizált olyan megoldásokat, amiket egyszer felépítünk a direktíva alapján, és utána könnyebb fenntartani és karbantartani, és ugye szolgáltatni ezeket a jelentéseket. Úgyhogy ez az elkövetkezendő 1-2 évben biztos, hogy egy fókuszterülete lesz a pénzügynek és a HR-nek közösen. Ahogy így mesélsz a különböző témákról, én elég vegyes megítélésének tűnik, hogy nyilván vannak, akik ezt üdvözlik, vannak, akikben még vannak ellenérzések, de összességében azért hogy tudnád megfogalmazni, mik az előnyei, pozitívumai ennek az irányelvnek, mert végülis a nap végén azért azt gondolom, ez volt a cél, hogy itt valami jó dolog történjen. Igen, és nagyon jó a kérdés. Mindig, amikor beszélünk konferenciákon vagy ügyfelekkel, azonnal a rémület az első, meg a kétségbeesés, ami ugye az első reakcióként megjelenik. És azt kell, hogy mondjam, hogy ez érthető egy oldalról. Az jut eszembe erről, amikor a Covid alatt hasonló helyzetbe kerültünk, hogy hirtelen rá lettünk kényszerítve arra, hogy nagyon sok mindent megugorjunk. Ugye HR oldalról én végigéltem ezt vállalati oldalon, a papír alapú működésről hirtelen át kellett állni nagyon sok területen digitalizált megoldásokra, meg kellett teremteni az otthoni munkavégzésnek a körülményeit, rengeteg folyamatot nagyon gyorsan át kellett alakítani. Ez egy nagyon nehéz és kihívásokkal teli folyamat volt megélni. De most ugye már évekkel utána látjuk, hogy mennyi előnye volt, meg most is élvezzük még azokat az előnyöket, amiket lehet, hogyha nincs az a kényszerhelyzet, ami ugye egy szomorú történet volt a Covid, akkor lehet, hogy még most se tartanánk ott digitalizációban, meg otthoni munkavégzésben. És ugyanezt történik szerintem majd a Pay Transparency kapcsán is, hogy rengeteg erőforrást kell fordítanunk arra, hogy kialakítsuk, kitisztázzuk, felépítsük ezeket a rendszereket, elmagyarázzuk a munkavállalóknak, ez egy összetett rendszer, bonyolult, tudatosan kell majd kommunikálni erről, ez mind nehéz feladat, de ha sikerül megugrani, akkor tényleg a valóságban rengeteg mostani félreértés már nem lesz jelen. Azok a frusztrációk, amik az információ hiányból adódnak, és munkavállalói szinten, vagy akár vezetői szinten is jelenleg megjelennek, ezek el tudnak tűnni, vagy csökkenni tudnak. És hogyha azt nézem, hogy egy ilyen rendszert kialakítunk, az utána hosszú távon nagyon jól fenntartható és karbantartható lesz. És a fenntarthatóság az egy másik olyan téma, ami most ugye nagyon-nagyon népszerű. Ez nem csak gazdasági, meg vállalati, de egyéni szinten is látjuk a munkaerőpiaci trendekben, hogy a fiatal generációknak, vagy ez az összes generáció egyre tudatosabb, egyre jobban figyel a fenntarthatóságra, és ezek a rendszerek, ezek fenntartható vállalatokat fognak eredményezni. És hogyha én ezt felépítem, az igazságos, átlátható bérezést, és én erről tudok kommunikálni, akkor én egy nagy lépést teszek arra, vagy afelé, hogy fenntartható vállalatként meg tudjak jelenni a munkaerőpiacon, és ennek nagyon nagy versenyelőnye lesz. Erre oda fognak figyelni
a pályázók, a tehetségek és a munkavállalók is, és értékelni fogja a munkavállaló, hogyha vele ezeket megosztják ezeket az adatokat, és ő erről tud majd egy párbeszédet folytatni. Úgyhogy lesz ennek ugyanúgy pozitívuma, mint ahogy annó a Covid-nak is volt. Most még elsőre inkább a nagy hegyet látjuk, nem pedig az, hogy mi lesz ebből a jó, de mi nagyon hiszünk abban, hogy hatalmas lépést fogunk tudni tenni annak érdekében, hogy tényleg megszülessen az egyenlőség a nemek között is, meg bármilyen más diszkrimináció ellenes szempontot, hogyha nézek, olyan értelemben is. Ez a 2026-os év még messzinek tűnik, de talán még sincs annyira messze. Mit tudsz javasolni a felkészülés szempontjából? Érdemes-e már most neki fogni valaminek, és hogyha igen, mik azok a kezdőlépések, amikbe érdemes most investálni? Abszolút, mi teljesen egyértelműen bíztatunk arra mindenkit, akivel beszélgetünk, hogy el kell kezdeni foglalkozni ezzel, mert ez egy nagyon komplex téma, nagyon átfogó, és ugye nehezen módosítható, változtatható. Annak ellenére, hogy a magyar jogszabályi környezet, a részletszabályok, azok még nem elérhetőek, az Európai Uniós irányelvben nagyon sok minden már megtalálható. Úgyhogy az első lépés az lenne, hogy kezdjünk el tájékozódni arról, hogy pontosan mit jelent ez a direktíva a vállalatokra nézve. Nagyon jó összefoglalókat lehet már találni, vagy akár csak egy beszélgetés erejéig térképezzük fel, hogy ez ne csak annyit tudjunk, hogy jön, hanem hogy ez részleteiben mit fog jelenteni. Ez már egy nagy lépés, hogyha ezzel tisztában vagyunk. A következő, amit meg tudunk tenni, az a bérreportnak az elkészítése, és lehet, hogy elsőre nem lesz tökéletes, meg nem lesz részletes, de nézzünk rá, készítsünk egy előzetes bérreportot, nézzük meg a nemek szerinti bontásban azt, hogy állunk jelenleg. Ez is egy nagyon jó dolog, hogyha lesz egy ilyen kiindulási alapunk. A következő, amit érdemes elkezdeni, az az, hogy a direktíva majdnem az összes HR folyamatot érinteni fogja. A toborzás kiválasztást, az éves béremelési folyamatot, az előléptetést, ugye az utódlás tervezést, a tehetségmenedzsmentet, vagy akár a teljesítményértékelési folyamatokat is. Tehát nehezen tudok olyan HR folyamatot felidézni, vagy mondani, amit nem fog érinteni. Úgyhogy az a következő lépés, hogy nézzük meg, hogy állunk a mi HR folyamatainkkal a direktíva elvárásaihoz képest, és itt is lássuk azt, hogy nagyjából hol van teendőnk. Akik meg már mondjuk ezekben mind előjárnak, őket meg arra tudjuk mindig biztatni, hogy kezdjék el az érzékenyítést. Tehát a bérezési, meg a technológiai, meg a strukturális, szakmai szempontok mellett ennek a direktívának van egy nagyon erős kultúraváltó hatása is. Erről el kell kezdeni minél hamarabb beszélgetni, vezetői szinten is, munkavállalói szinten is, magáról a nemek közötti egyenlőségről, a bérezésről, az értékelési szempontokról, igazából bármiről, ami segíti azt, hogy egy kicsit tudatosítsuk ezeket a témákat a vállalaton belül. Nagyon sok lehetőség van arra, hogy elkezdjünk ezzel foglalkozni. Bármelyik úton indul el egy vállalat, az már jó. Az egyik az első lépést, azt kezdjük el megtenni már lehetőség szerint 25 elején. Nagyon szépen köszönöm, hogy ezt mind megosztottad velünk, nagyon érdekes volt. Én is nagyon köszönöm, hogy beszéltünk erről. Hamarosan újabb témával jelentkezik a Pénz beszél, a PwC Magyarország pénzügyi podcastje. A korábbi epizódok elérhetők a pwc.hu weboldalon, az ismert podcast szolgáltatóknál, illetve a PwC Magyarország Facebook, YouTube és LinkedIn oldalán. Kövessen minket!